Sziasztok, Laci vagyok, visualtest.hu adását nézitek, és a Huawei G8 készüléket fogjuk most nektek bemutatni. Ilyen szép kis fekete dobozban érkezett, ilyen műanyag hatású doboz jár rajta körbe, némi felirat, márkajelzés, ugye a típus meghatározása, hozzánk az erősebbik típus, hát a 3 GB és 32 GB háttértár ROM verzió érkezett tesztre. Ugye a Huawei-nek igazán idén hát úgymond egy felső középkategóriás modellje. Itt látjuk magát a készüléket, gyönyörű szép fémházba van csomagolva, kicsit már megkarcolta valamelyik előttünk vele foglalkozó tesztelő, ugye itt az új lenyomatolvasó, kamera, dual tónusú, dual ledvakú, itt két műanyag rész, valószínűleg az antennák, vagy éppen a fogás miatt, hiszen ilyen tapadós felület. Ugye a készülék jobb élén megtaláljuk a bekapcsoló gombot, a hangerőszabályzó gombokat, a készülék felsőjén a 3XS jacket, egy mikrofonnal, alsójén a microSB-t, két hangszóró kivágattal, még az előlapon ugye a kijelző, egy Huawei felirat, előlapi kamera, és ugye a telefonáláshoz használatos hangszóró található meg. Ugye sokan csodálkoztak rajta, amikor a készüléket bejelentették, hogy új lenyomatolvasót kapott, miközben mondjuk a egyik idei vezérmodell, ugye a P8 nem. Méreteit tekintve a vastagsága mindössze 7,5 mm, tehát egy egész vékony készülékről van szó, hosszúsága 152, szélessége pedig 76,5 mm. A súlya kicsit nagy, hiszen ugye mégis egy fémtelefonról van szó, 167 g-ot nyom. A kijelző mag egyébként 5,5-szoros Full HD, az előlap 71,7%-át borítja, és ugye 401 ppi az, ami a felbontása neki, ugye. A készüléken 5.1.1-es Lollipop fut, emellé társul a Emotion UI 3.1. A SOC számunkra egy Snapdragon 615, ami ugye egy 8 magos SOC, mellé egy Adreno 405 található, ugye lesz rá Marshmallow frissítés is, bővíthető SD kártyával 64 GB-ig, esetünkben, amit mondtam, ugye 32 GB a háttértár és 3 GB a RAM. Kamera 13 megapixeles, még az előbbi kamera 5 megapixeles. Van autofókusz, van optikai képstabilizátor, és tehát egész sok mindent odaadnak ezért az árért. Van benne egyébként NFC, tud LTE, Bluetooth 4, GPS, GLONASS műholdvevés, microSB 2 és minden, ami szemszállnak ingere. Aztán pedig, hogy teljesít a mindennapok során, azt ugye majd meglátjuk a tesztből, többit pedig megmutatjuk a szoftverben mutató videókban.